Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az Aquarius Aqua, a Veritas Gold ásványvíz gyártója. A víz a leggyakoribb anyag. Ez földi létünk alapja. A sejt- és testnedvek jelentős részét víz alkotja. Oldószer és szállító közeg, ez az emberi test működésében is érvényesül. A Föld felszínének körülbelül 70%-át borítja víz. Nem csak tenger, óceán, tó, folyó, patak, hó jégformájában található meg, de nagy mennyiségben előfordul vízgőz, vízcseppek, jégkristályok alakjában, az ásványokban, kőzetekben és a talajban is. A Föld vízkészletének 97%-a sós víz, tengervíz vagy óceán, 2%-a jég formájában található a Föld felszínén, és csupán egyetlen 1%-a az, ami édesvíz, ami ember számára fontos, fogyasztható. A hőmérséklet csökkenésével a víz is lehűl. Sűrűsége plusz 4 Celsius fokon a legnagyobb. Ekkor nehezebb, és a jég mindig a víz felszínén marad. A jég lassan vastagszik. Rétegei hőszigetelőek, alatta a víz nem fagy meg, tehát az élővilág sem pusztul el. A folyékony víznek létfontosságú szerepe van Földünk fejlődésében, az élet kialakulásában, fennmaradásában, társadalmunk, kultúráink és az ipar virágzásában. A víz nem csak életet ad minden élőlénynek, de évmilliárdok óta alakítja Földünk formáját. A rohanó víz képes a talajt elmosni, a sziklát elkoptatni. A víz légnemű változatának nincs alakja. A rendelkezésre álló hely kitöltésére törekszik. Ráadásul tisztításra is alkalmas, rendkívül takarékos, mert már egyetlen liter csapvízből 1700 liter gőz keletkezik, ami egy kisebb lakás kitakarításához is elegendő. A gőznek az összenyomhatósága adja a gőzgépek működésének lehetőségét, működésének az elvét. Ezzel az elmélettel működik a gőzgép is. A kazán felforralja a vizet, ekkor nagy nyomású gőz keletkezik, ez megmozgatja a dugattyút, és már működik is a gőzgép. Az ősidőben, mikor ide került a pára a légkörbe, a vízgőz, ez kicsapódott, miközben hűlt a Földünk, ez a mélyedésekben felgyarmat, és ez a víz azóta itt található a Föld felszínén. A légkör vízkészlete nagyjából 9 naponként, a folyók vize átlagosan 12 naponként, míg a világtengerek sok ezer év alatt cserélődnek ki. Víz. Se ízed nincs, se színed, se zamatod. Nem lehet meghatározni téged. Megízlelnek, anélkül, hogy megismernének. Nem szükséges vagy az életben. Maga az élet vagy. Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az Aquarius Aqua, a Veritas Gold ásványvíz gyártója.